Sziasztok! Ballonvölgy viszonteladók, szemléletváltók, innovátor klubtagok és bárki, aki ezt a videósorozatot nézi. Elérkeztünk az utolsó részhez. Ugye a Ballonvölgynek a vállalati kultúrájának az értékpontjairól mesélek nektek, és arról, hogy minket a válság idején mindez hogy segít egyáltalán az életben maradáshoz és a jövőre vonatkozó terveink kovácsolásában. Az utolsó 2 pontot összevontam, ismét egy pont összevonás. A 9. a bizalom, amit már láthatatok itt fönt a táblán, és a 10-et még eddig nem írtam fel, de ma felkerült ez is. És ez a 10. nem más, mint a szeretet. Ez véletlenül van így függőlegesen a táblán, egyrészt mert nem fért ki az aljára, de másrészt nem is baj, ugyanis nálunk a szeretet az, ami az összes többi 9 pontot is áthatja, és igazából ezeket a pontokat is működteti. Na de a 9-essel kezdve, ami a bizalom, ez egy akkora téma, hogy nem is akárki írt róla könyvet, biztos sokan ismeritek Stephen R. Covey-t, aki a 7 szokást írta, vagy aki a 8. szokást írta, és ő írt, magyarul is megjelent a könyv, a Bizalom sebessége címmel is egy könyvet erről, aminek az alcíme a következő: a rejtett tényező, ami mindent megváltoztat, és ezt én is így gondolom, hogy ez egy olyan rejtett tényező, ami abszolút lehet egy cég sikereinek a forrása, és én is megtapasztaltam, hogy ha a bizalom bent van a cégbe, az bizony sebességet jelent, és az áramlás a működés sebességét jelenti. Hoztam így az elejére néhány mondatot, amit Covey ír a bizalomról, utána pedig majd ráfűzöm azt, amit én is gondolok a bizalomról. A bizalom minden pillanatban hatással van ránk. Alapvetően meghatározza és befolyásolja a kapcsolataink, beszélgetéseink, munkánk, üzleti vállalkozásunk és minden vállalásunk minőségét. Megváltoztatja a jelenünket és módosítja a jövőnket, mind a magánéleti, mind a szakmai szinten. Én azt gondolom, hogy ez így van, és nem véletlen az sem, hogy a mi második értékpontunk a kommunikáció. Ha emlékeztek rá, hogy meséltem, nálunk abszolút az őszinteségre épül, és a tisztelet teljességre épül, mind házon belül, mind kifele a vevőink irányába, és az őszintesség is valahol egy bizalom, hogy merünk őszintének lenni, bízunk egymásban, hogy őszinték lehessünk. Covey azt mondja, hogy a bizalom elvesztése, a bizalmatlanság pedig tönkreteheti a legerősebb kormányt, a legsikeresebb üzleti vállalkozást, a legszebben virágzó gazdaságot, a legbefolyásosabb vezetőt, a legszebb barátságot, és a legerősebb jellemet is, illetve a legmélyebb szeretetet is, és ezzel én nem tudok vitatkozni. És amit mond a következő mondatban, viszont nagyon is egyetértek, de ha nő a bizalom, és egyre nagyobb sebességgel terjed, az mindent megváltoztat, és páratlan sikereket eredményez. Én is így gondolom, hogy a bizalom az tényleg egy abszolút sikerfaktor, jó, ha bent van egy cégbe, és jó, ha bent van az emberi kapcsolatokban. Így folytatja. Mindezek ellenére a bizalom az egyik legkevésbé értett, leginkább elhanyagolt, és legnagyobb mértékben alábecsült lehetőség a napjainkba, aminek örülök, hogy nálunk nem az. Egyébként a könyvben saját élményeire és tapasztalataira építve fejti ki azt, hogy mekkora rendkívüli ereje van a bizalomra épülő világnak, illetve ad sok tanácsot és viselkedési mintát is arra vonatkozólag, hogy hogyan építsük és erősítsük magunk ezt a bizalmat. Tehát ez a dolog akár tanulható is, és igenis kiépíthető is a cégen belül is, hogyha egy vezető erre tudatosan odafigyel, és azt gondolom, hogy érdemes mint mindent, ezt is magunkkal kezdeni, és magunkat először megvizsgálni e tekintetbe,
Én egyébként a munkatársakat is meg szoktam vizsgálni, mert a kiválasztási folyamat sokadik lépésénél van egy olyan teszt, amit bizalom négyszögnek hívnak, és abba kell bejelölni az emberkének azt, hogy ő milyen típus, hogy olyan típus, hogy a bizalmat már előre odaadja, vagy egy olyan típus, hogy na majd, ha jól rászolgált, utána esetleg elnyerheti a bizalmamat, és van ez a 4 verzió. Egyébként nincs olyan, hogy jó vagy rossz, utána meg szoktuk beszélni, hogy ő milyen típus, és az ő részéről mire számíthatunk majd nála. Én olyan típus vagyok, hogy én odadom rögtön a legelején, tehát nem várok érte cserébe semmit. Nálam nem az van, hogy majd meglátom, vagy odadom, vagy nem adom oda, vagy megbízok benned, vagy nem bízok benned, majd ha jól kiérdemled, majd ha jól elnyered, vagy ha majd jól bebizonyítod, na majd akkor megkapod. Tehát nálam az van, hogy én ezt nem feltételekhez szabom, meg nem elvárásokhoz szabom, ugyanúgy, ahogy a szeretetemet se, azt is csak úgy odadom, mert van és kész. De tudom azt, hogy sok ember fél attól, hogy könnyen megégetheti magát, hogyha ő megbízik, vagy hogyha ő feltétel nélküli szeretetet ad. És igen, ez így van, vagy ez lehet így. Mondjuk 10-ből egyszer én is tudni, hogy jól megégetem magam. Viszont ha nem így csinálnám, akkor ez a 9 csoda se lenne az enyém, ami a 10-ből 9. Úgyhogy én ezért a 9-ért merem odaadni előre, akár a bizalmat, akár a szeretetet is. Van egy nagyon jól ideillő kedvenc mondásom Tony Robbins-tól. Ezt nagyon kedveltem békeidőben is, de most így a válságban még nagyobb értelmet nyert számomra. Ő így szokott fogalmazni, hogy az élet titka az adakozás. Egyébként angolul mindig minden jobb, ez is sokkal jobb angolul, mert angolul még rímel is. Angolul így hangzik, hogy the secret to living is giving. Living is giving. Tehát aki ad, az kap, és ezért is érdemes élni. És szerintem aki ad, az kap, ez igaz a bizalomra is. Nekem 1000-szer bebizonyosodott már az életemben, hogy ha adok, akkor mindig visszakapom, nem mindig onnan, ahova adtam, de az egészen biztos, hogy valahonnan mindig visszajön, és sokkal több visszajön. Tehát én hiszem azt, hogy érdemes adni, érdemes először adni, és bizalmat is érdemes adni. Meg egyáltalán érdemes adakozni. Mondok egy példát, ami most eheti példa, bár ezeket a dolgaimat nagyon nem szeretem mondani, meg nem szeretem nagy dobra verni, de pont most múlt héten elköltöttünk $500 000 forintot, a héten is el fogunk költeni még $500 000, és tesszük ezt ebben a jelen helyzetben, amikor ugye tudjátok, hogy teljesen beszakadt a cég, forgalmunk az alig van, de hogy miért csináljuk, van egy pszichiátri otthon, aki az egyik lakója miatt kedves a számomra, és nekik segítünk, mégpedig tábori ágyakkal. 50 darab ágyat kértek tőlünk, mert hát azt biztos hallottátok, hogy a idősek otthonába már betört a koronavírus, és hát úgy néz ki, hogy hozzájuk is be fog törni, 160-an élnek ebben a lakóotthonban. Úgyhogy mi holnap éppen maradék 32 tábori ágyért megyünk a metróba, és segítünk, mert biztos, hogy meg kell oldaniuk majd ezt a koronavírusos karantént, ami gyakorlatilag inkább napok, mint hetek kérdése. Amit egy pillanatra szeretnék itt megállni, mert meg kell köszönöm 2 barátomnak, akik szintén segítettek ebbe a projektbe, hogy ez a $1 millió forint összejöjjön. Úgyhogy most szeretném ezúton nektek megköszönni, mert tudom, hogy mind a ketten nézitek ezt a videót. Az egyik nem más, mint Jurák Zsolt, a World Travel Master, aki 200 000 forintot adott nekem ebbe a projektbe, és a másik pedig nem más, mint Biros Levente,
az online márkaboltok tulajdonosa, akitől pedig 100 000 forint hozzájárulást kaptunk ehhez. Zárójelbe zárva, nagyon örülök a barátságotoknak, és visszatérve a bizalomhoz, illetve az adástól, adakozástól elkanyarodva, igen, odadom előre, és tudom azt is, hogy ezzel az ember felvállalja a sebezhetőséget is. Úgyhogy rögtön bejött a bizalom mellé a képbe a sebezhetőség kérdése is. Itt is van egy kedvenc könyvem, ezt magyarul nem találtam meg, csak angolul. Brené Brown írta, és ennek a címe a Power of Vulnerability. A vulnerability szó jelenti a sebezhetőséget. Tehát ez megint egy olyan téma, amivel egy szerző egy teljes könyvbe foglalkozik. Nagyon jó könyvei vannak egyébként Brenének magyarul, de ezt nem leltem fel, viszont az angol verziót azt olvastam. Ugyanis valahol nekem tudatos is volt ez a döntés valahol így a vezetői utam során, hogy adom a bizalmat és felvállalom a sebezhetőséget, és most válságban is, egyébként meg békeidőben is, mint vezető, mert azt tapasztaltam meg, hogy akkor nem merünk tenni dolgokat, amikor félünk. És amikor nem félünk, akkor merünk, és amikor merünk, akkor pedig bátrak vagyunk. Ez nagyon bugyuta okfejtés volt, de mindenkit arra szoktam bátorítani, hogy merjen. És merjenek bátrak lenni, merjenek bizalmat is adni, hogy kaphassanak, és merjenek bevállalni sebezhetőséget is. És szerintem egyáltalán nem gáz az, hogy emberek vagyunk, az, hogy esendőek vagyunk, mindannyian emberek vagyunk, és szerintem nem szabad attól félnünk, hogy kimutassuk azt, hogy emberségesek vagyunk, és merjünk emberinek lenni. És mindig, amikor féltem, hogy mi lesz, ha bevállalom ezt a sebezhetőséget valamiben, az esetek 99%-ában pont semmi nem történt, de totál az én fejemben volt csak benne a félelem. És azért, miután ezt többször megtapasztaltam, hogy pont nincs semmi, és pont nem történik meg az, amitől félek, ezért sokkal bátrabb lettem, és egyre kevésbé féltem bizalmat adni, szeretetet adni, vagy akár sebezhetőnek lenni, és mindenkit erre bíztatok, mert azt gondolom, hogy ha a félelem helyére betesszük a szívünkbe a szeretetet, akkor ott ugye a félelem már nem fog elférni, és keletkezhet gyakorlatilag egyfajta hit. Egyfajta hit, amit saját magunkba is belevetünk, vagy akár a munkatársainkba is belevetünk, de ugyanígy a minden egyéb céges kapcsolatainkba, a vevőinkbe, a beszállítóinkba, a velük való együttműködés is épülhet erre a bizalomra és erre a hitre, és akár még a sebezhetőségünk vállalásával is szerintem nagyon jól tud működni. És van még egy hit az előbb említetteken felül, amit én néhány éve tapasztaltam meg, úgyhogy mivel megtapasztaltam, így már állíthatom, hogy létezik, és van egy sztorim, amit szeretnék elmesélni neked ezzel kapcsolatban. Előjáróban még annyit, hogy én egyáltalán nem vagyok vallásos, megkereszteltek ugyan baba koromban, de soha nem jártunk templomba. Viszont nagyon szeretem olvasgatni a Bibliát, Buddhának a történeteit, akár a Koránt, szeretem a hinduizmust is, mint vallás. Tehát érdekelnek a vallások, meg a vallások által azok a tanítások, amik ilyenkor elő szoktak jönni, és nagyon tetszik az, hogy van és létezik valamiféle felettes erő, amire rábízhatjuk magunkat. Tehát nem csak a magunkban bízhatunk, a minket körülvevő emberekben, hanem létezik valami más is, amire nyugodtan rábízhatjuk magunkat, és ezt azért merem mondani, mert többször is megtapasztaltam, és van egy nagyon jó pofa sztori.
amit pedig elmesélnék nektek róla. Amúgy én mindig is olyan valaki voltam, aki ez a magad uram, ha szolgád nincsen, segíts magadon az Isten is megsegít. Tehát ez a csak magamra, tehát mindig azt éreztem, hogy csak magamra számíthatok, de nekem kell megteremteni azt, amit szeretnék elérni az életbe, és ez valószínűleg azért van, mert hát nem egy gazdag családból jöttem, és mindenért eléggé meg kellett dolgoznom az életbe, valószínűleg ezért alakult ez ki bennem. És a 6. pont, igen, az önkéntességnél is sokat meséltem erről, mert mi az önkéntességet is, illetve az együttműködést is nagyon nagyra értékeljük cégen belül, és szerintem ez az, ami szabadságot ad számomra is, és szabadságot ad számunkra is, hogy a munkavégzés az ne egy ilyen muszáj legyen, hanem valami jó dolog. Amit még beszúrnék a sztori elé, az az, hogy én minden önnel kezdődő dologban nagyon hiszek, ilyen például az önképzés, ilyen az önfejlesztés, ilyen az önálló munkavégzés, vagy akár ilyen az önmotiváció, mert szerintem olyan nincsen, hogy motiváció, meg hogy majd én jól megmotivállak téged. Én szerintem olyan van, hogy valaki önmotivált, és valaki akarja azt csinálni, és ezért van az, hogy én soha nem álltam a munkatársak fejénél, se pisztollyal, se korbáccsal. Én azt gondolom, hogy ez már régen rossz, hogyha ütni, vágni és ellenőrizni kell őket. Tehát az én módszerem az, hogy egy egész másfajta kapcsolatot alakítsunk ki. Ahogy nagyanyám is mondta, hogy akkor már rég megette a fene az egészet, ha korbácsra és pisztolyra lenne szükség. Tehát sokkal jobb, hogyha önszántukból teszik, amit tesznek. Így szerintem mindenki jobban élvezi a közös munkát, és gyakorlatilag az ő önállóságuknak köszönhető, csak hogy játszak még a szavakkal, az, hogy a cég önjáró tud lenni, és mondjuk ilyen akár egy hónapot is távol tudjak tölteni a cégtől. És rákötném még erre az önös dologra, az, hogy minden együttel kezdődő dologban is nagyon hiszek. Ilyen például az együttérzés, vagy az együttgondolkodás, ugye a csapatmunka, ez már kiderült, de akár baráti vagy családi, vagy akár mastermind együtt létekben is nagyon hiszek, és hiszek az együttműködésben is, és azt gondolom, hogy ezt a jelenlegi válságidőszakot, ami életünkben már 1 hónapja tart, ezt csak is együtt lehet túlélni, egyedül és bezárkózva, ülve a sötétben pedig nem. És abban is mindig hittem, hogy a dagálya minden hajó emelkedik, és ezért szeretek önzetlen is lenni, hogy még egy önnel kezdődő szót találjak, és önzetlenül is segíteni. Néha úgy érzem, hogy erőmön felül teszem, vagy néha mintha sok lenne, de végül is, ha szeretem csinálni, szeretek úgy élni, létezni, ahogy jó. Hát, ha jól érzem magam, akkor miért ne tenném? No, és akkor jöjjön a sztori, hogy ki az, akiben még jó megbízni, és akivel még jó együttműködni. 2 éve Spanyolországba jártam, Gironába, ez egy gyönyörű kis hegyi falu Barcelona felett, és T. Harv Ekernek, akit esetleg a Milliómos elme titkai című könyvből ismerhettek, az ő Quantum Leap programjában vettem részt. Ez több ilyen rendezvényből, vagy inkább úgy mondanám tréningből áll, és ennek egyike az a Warrior tábor, amit évente rendeznek meg Európában, ilyenkor amerikai trénerek jönnek át tanítani, és van egy úgynevezett Wizard tábor is, amit pedig 2 éve először rendeztek meg egész Európába. Ez a Warriornak egyébként a folytatása. És amiért én T. Harv Ekernek a programját nagyon szeretem, az, hogy full gyakorlati. Tehát ott
a megtapasztaláson keresztül tanulsz, és nekem a megtapasztaláson keresztüli tanulás volt az, ami a legeredményesebb volt. Tehát az, hogy elmegyek valahova, végignézem a diákat, bla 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 bla, körülbelül én másnapra elfelejtem azt, hogy ott mi volt szó, hogyha nem állok azonnal bele és fordítom át cselekvésbe, tettekbe mondjuk az ott hallottakat, mert nekem valahogy a cselekvés és a tapasztalás által integrálódik be a tudás. Szóval ott voltam Zsironába, és ez a gyakorlatias tréning nagyon érdekes feladatokat tartalmazott. Gyakorlatilag állandóan helyzetbe hoztak minket, és mégpedig olyan helyzetekbe, ezt nem tudom szebben mondani, olyan helyzetekbe hoztak minket, ahol ugye egy átlagember lefossa a bokáját, és konkrétan hát mi is ez a boka lefosós, tehát rémülten, félelemmel telve álltunk ott egy-egy feladat előtt, és mondtuk azt, hogy ezt kizárt, hogy ember megcsinálja, erre mi biztos, hogy nem vagyunk képesek, és nyilván az egész tréning arról szólt, hogy de bizony képes vagy rá, kell hozzá egy-két dolog, mindjárt mondom, hogy mik, de gyakorlatilag a trénerek bebizonyították nekünk azt, hogy de meg tudod csinálni, de le tudod győzni a félelmedet, de képes vagy rá, azt csak hiszed, és csak a kis elmédben, meg a fejedben van benne az, hogy ez nem lehetséges. Mondok egy pár példát, hogy el tudjátok képzelni, hogy mi az, amin paráztam. Volt például egy olyan, amikor egy ilyen katapulttal kilőttek minket egy szakadék fölé, és utána nyilván az egész így visszament, meg aztán ott elkaptak, meg visszaértél, de maga a mélység, a szakadék, az, hogy hát ezek jól összerakták azt a nyomorult katapultot, én most ebbe bele fogok ülni, és mi vagy, ha elrepülök, mint a győzelmi zászló, és lezuhanok a szakadékba. Tehát itt megint mi jön be a bizalom, hogy félelmedet legyőzve, hát szakember, hát csak összerakta, hát akkor engedjük el ezt a félelmetes gondolatot, hogy nem jövök vissza, mert lezuhanok, leesek. Jó érzés volt egyébként, nyilván utána nagyon jó érzés volt ezeket megtapasztalni, hát de előtte ez mindenki remegett, rettegett, parázott ki milyen szinten. Akkor volt olyan, hogy 6 méter magasan egy szál kötélen kellett végigmennünk, úgyhogy volt 2 másik kötél, amit foghattál, ugye nyilván az egész inog-binog, és ez még nem lett volna elég, hogy fönnállsz egy kötélen, és tedd meg 6 méter magasan azt a 10 métert, még a szemed is be volt hozzá kötve, tehát mindezt bekötött szemmel kellett csinálni. Erre is nyilván az elején azt mondtam, hogy nem tudom megcsinálni, aztán utána mégis fölhajtottak a fára, meg a létrán, és ott álltam a kötélen, és megtettem az első lépést, és megtettem az összes többit, utána is végigmentem rajta, és volt egy olyan feladat, amikor a kötél másik oldalán egy másik lány indult el, és valamit ki kellett cserélnünk középen, és utána egyébként be voltál hevederbe kötve, utána már lehoztak onnan a magasból, és álmomban nem gondoltam, hogy én leszek az, aki azt a másik remegő lányt instruálja, hogy hova lépjen, mit fogjon, hogy kapaszkodjon, merjen menni, merjen jönni, még egy lépés. Tehát hihetetlen, hogy miket kihoz az emberből egy ilyen helyzet. Egyébként szerintem a mostani helyzet is olyan, hogy ki fogja hozni a rejtett tartalékainkat, mert ugye rá vagyunk kényszerülve, már mi is egy csomó olyan lépést megtettünk, meg egy csomó olyan megoldást is kitaláltunk, amit 3 hete nem gondoltam volna, hogy meg fogom tudni tenni, és meg fogom tudni csinálni. Vagy volt olyan, hogy úgy képzeld el, mint egy nagy létra, de a létrának a fokai rohadt távol vannak egymástól. Ugye én vagyok 1,60, és mondjuk 2 méterre van a létra foka, és másszál föl, ugye megint 8 méteres 2 méterenként, tehát egyszerűen fizikai lehetetlenség az én méretemmel, még ha nyújtózkodok, ugye akkor se érem el, amin állok, és körülbelül az ujjam hegye érte el a következő fokot, tehát ez a nonsens, és nem lehetséges feladat, de utána, mint kiderült, akkor lehetséges, hogyha van körülötted egy olyan csapat, mert hogy csapatba kellett ezt csinálnunk, mert nem emlékszem, hogy talán 3-as csapatokban voltunk, hogy van, aki tol, van, aki húz,
van, amikor te húzod, van, amikor te tolod, és valami hihetetlen, de mindannyian felkerültünk a létre, vagy ennek a izének a tetejére, és megint ugye mire rá kellett bíznunk magunkat a csapattársainkra, és közösen együtt kellett akarnunk annak a célnak az elérését. És tudom, amikor így túl vagy rajta, és hogy baszki, pedig ez full lehetetlennek tűnt, és full úgy nézett, hogy nem vagyok képes megcsinálni, de mégis a csapat és a többiekkel együtt képes voltam megcsinálni. Ja, és hozzáteszem, hogy ehhez még az eső is zuhogott, és annyira frankon sáros volt minden, hogy csak hogy még csúszson is, de még ennek ellenére is megcsináltunk, de mondhatnám akár azt is, hogy itt a torkunknak van ez a legpuhább pontja, amit ha jól megnyomsz, akkor olyan nem kapsz levegőt, és olyan, mint hogyha megnyomtam, megfulladnál, kölgési rohamisöndrán. Szóval ezzel a legpuhább ponttal volt, hogy nyilvesszőt törtünk, vagy volt, hogy tudod, van az a 6-os vasrúd, amit így beleraknak a betonba, tehát az a betonrúd, és abból ilyen, nem tudom, 2 méteres darabot hajlítottunk meg ezzel a ponttal. Vagy kiszórtak elénk 3 méter ilyen üvegszilánkokat, az a zöld széttört palack üveg, és mi volt a feladat? Nyilván az, hogy mezitláb végigmenni rajta. Tehát olyan feladatok, aminek az elején azt mondtuk, hogy lehetetlen, kizárt, hogy megcsináljuk, kizárt, hogy legyőzzük a félelmünket, meg egyáltalán legyen hozzá erőnk, és amikor letoltuk, végigcsináltuk, akkor jöttünk rá, hogy az ember sokkal erősebb, mint gondolna, és olyan dolgokra is képes, amit egyáltalán nem gondolna, és képes legyőzni a félelmét, és képes megcsinálni. És ehhez kapcsolódik a sztori, és ez pedig a labirintus sztori. Amikor megint egy olyan dolgot tapasztaltam meg, amiről előtte nem nagyon gondoltam volna, hogy létezik. A labirintus sztori az abból áll, hogy nem tudom, hányan lehetünk egy ilyen 12-15 emberke egy csapatba, és folyamatosan kint voltunk egyébként szabadba, outdoor, bár ez eddig is kiderült, hogy egy ilyen erdő, mező volt egy olyan rész, ahol ezek a gyakorlatok zajlottak. És kihajtották a csapatot egy ilyen fás liget, talán ligetnek mondanám, tehát nem erdő volt, vékony fiatal fák voltak, egymástól egy olyan 5-6-8-10 méterre, egy ilyen fás csoport volt, és azt csinálták, hogy a fákat összekötötték egy ilyen kb. Ilyen vékony kötéllel, de így össze-vissza mindenhogyan. És akkor ezen a fásligetes területen ez volt a labirintus, a maze, amiben ezek a vékony kötelek mentek jobbra-balra, és mi volt a feladat? A feladat az volt, hogy megfogod a kötelet, és elindulsz, mész kötél mellett, a kötelet fogva, fától fáig. A fánál kitapogatod, hogy van-e másik kötél, amire átfogsz, és mész tovább a következő kötélen. Megint jön a fa, ott megint választasz 1-2-3 kötél közül, kiválasztod, hogy valamelyiken menjél tovább. A feladat az volt, hogy az egésznek a kis ligetes erdőrésznek a végén kigyere a labirintusból. A szívás pedig az volt benne, hogy odaértél egy fához, egyrészt ha a 2-3-4 másik kötélből rosszat választottál, akkor ugye már nem jó irányba mentél, és nagyon sokszor volt olyan, hogy mentél, odaértél a fához, és nem volt sehol másik kötél, tehát mehettél vissza az előző elágazási pontodhoz, és akkor úgy próbálhattad megkeresni a megfelelő kötelet, amin tovább menve, majd valamikor, valahogy eljutsz a labirintusnak a kivezető végéig. És ugye az egészben a poén az megint a kötött szem volt. Tehát, hogy full bekötötték a szemünket, úgyhogy az égvilágon semmit nem láttunk a kendő alatt. Kezünkbe adták a labirintus egyik végébe az egyik kötelet, azt menj,
És ugye hát próbáltam okoskodni, agyalni, hogy hogyan lehet ezt a feladatot megoldani, kitalálni a megoldást. De milyen ötletek jöttek, ugye arra még emlékeztem bekötött szemmel is, hogy a nap az onnan süt, tök jó, tehát amikor megyek, és mondjuk az arcomnak ezen a felén érzem a napot, akkor az irány az, és akkor az majd úgy tök jó lesz. Az első pár fa után ebben a napsütéses sztoriba full belekeveredtem, azt se tudtam, hogy hol vagyok. Akkor utána jött a következő ötlet, még apukám tanította, hogy a fáknak az északi oldala az ugye mohás, tehát a moha az északi oldalon telepszik meg, akkor gondoltam, hogy majd jól kitapogatom a fáknak az északi oldalát, és ez milyen klasszul fog engem orientálni, hogy erre van észak, arra, dél, amarra, meg nyugat. Na most kötél, megy, megint lukra futottam, ez sem jó, az sem jó. Utána elvetettem minden ilyen ötletet, ami jött. Mi több, egy időérzékemet is elvesztettem, és volt egy olyan pillanat, amikor már annyira frusztrált és ideges voltam, és annyira dühített az, hogy egyszerűen innen nem tudok kitalálni, mindig rossz fele megyek, mindig rossz kötelet választok ki, mindig eljutok egy olyan fához, ami ugye nem a vége, hanem egy zsákutca volt, a zsákutcából fordulhatok vissza, rohadtul nem emlékszem, hogy már hány fával előtte hány kötél volt, és ott éppen melyik kötelet fogtam meg, és merre mentem, és jött egy olyan pont, hogy kész. Ezt az egészet én feladom, mert nem tudom megcsinálni. És ebben a pillanatban, amikor feladtam, és elengedtem minden gondolatot, jött valami nagyon furcsa érzés, és onnantól kezdve, tudjátok, hogy mentem ki a labirintusból? Átfog, és csak azt vettem észre, hogy valaki megfogja a kezem, és azt mondja, hogy kint vagy. És magam se tudom, hogy csináltam, de 1 perc alatt kint voltam, a nem tudom hány perces bolyongás után, és így visszanéztem az egész fás, liget, kötelek, bolyongó emberek, elsőként értem egyébként ki, és utána még vagy 20 percet vártam, amíg a többiek közül az első, a második és a harmadik megjelentés kiért. És ez a megtapasztalás, ami ott ért, hogy elengedtem, feladtam. Egyébként egy nagyon csúnyát is mondtam, hogy bassza meg, kész, itt már senki nem segíthet, valaki segítsen, segítséget is kértem, és meg is kaptam. Nekem ez egy nagyon-nagyon erős élmény volt, és volt 20 percem, amíg a többiek meg nem jelentek a labirintus végén jól kibőgni magamat, és mégpedig amiért kibőgtem magamat, hogy igen, van egy olyan erő, ami képes téged vezetni, és képes téged a nehéz helyzetekből kivezetni, és nem kell semmi más csinálni hozzá, csak hagyni. És minden egyebet abba hagyni, az erőlködést, az agyalást, a gondolkodást, mert ha ezeket csinálod, akkor nincs helye, ahova bejöjjön, nincs lehetősége, hogy bejöjjön, mert te az agyat kattogásával vagy elfoglalva, meg a megoldások kezelésével, minden szarral. Úgyhogy jól kibőgtem magam, aztán jött a tréner is, és ekkor volt az, hogy tanultam egy új szót angolul, és ez a szó a surrender. Én ezt inkább az elkerülő, abbahagyó értelemben ismertem, de akkor a trénernéni elmagyarázta, hogy ez egyfajta megadást is jelent, tehát amikor megadod magad, feladod, de gyakorlatilag ezáltal pedig úgymond vezetetté tudsz válni, és megengeded valami felettes erőnek azt, hogy ő vezessen téged, és nem te görcsölsz, meg nem te akarsz. Úgyhogy kezdődött a következő kör, a többiek látva ezt, hogy én hogy kijöttem így csettintésre és egy pillantásra, és 20 perccel megelőzve a többieket elneveztek Guided Girlnek, és mondták, hogy akkor menjünk a Guided Girl után, ugye a Guided az vezetettet jelent, mert hogy ő már így tudja, hogy kell kijönni, és ez milyen egyszerű, csak követnünk kell.
De én azt gondolom, hogy nem, egyáltalán nem vagyok guided, illetve guided vagyok, de ez mindenkiben benne van, aki aki meri elengedni, meri megengedni, és meri beengedni. Ez szerintem egy velünk született dolog, hogyha abba hagyjuk az erőlködést, és megszűnik az akaratunk, és feladjuk. Akkor megérkezik. Úgyhogy ez az én kis történetem, mégpedig arról, hogy van még egy olyan erő, akiben nyugodtan megbízhatunk, és a helyet, hogy erőlködnénk, és folyamatosan lukra futnánk, nyugodtan elcsendesülhetünk, és rábízhatjuk magunkat erre a nagyobb erőre, de ezt mondhatnám úgy is, amit nagyon sokszor szoktam mondani, hogy rábízhatjuk magunkat a saját szívünkre is, és merünk egyfajta vezetettséggel élni, és bízni abban, hogy minden jó lesz, mert hogy fent mindig jót akarnak, én ebben biztos vagyok, és sokszor azt tapasztaltam meg, hogy saját magam, vagy mi magunk vagyunk azok, akik ezt meg rendszerint szépen jól elszabotáljuk, és akkor van egy újabb önnel kezdődő szó, az önszabotás, és mielőtt rátérnék a szeretetre, és kimondva ezt a szót, hogy önszabotás, egy kedvenc idézetet hadd mondjam el nektek, ami Szepes Máriától van, és én ezt pár éve elkezdtem magamnak mondogatni, és engem valamelyest megnyugtat, majd az idézet végén megértitek, hogy ezt miért mondom, és mivel kapcsolatban mondom. Mária így fogalmaz, hogy hosszú és különös tapasztalatokkal tele életem alatt megtanultam, hogy az embereket hagyni kell a maguk módján élni. Hiába való és téves erőlködés őket kierőszakolni abból, amit tapasztalniuk kell, mert akkor megkeresik maguknak másút ugyanazt a helyzetet. Nem mondom, sok önuralom kell hozzá, tehetetlenül nézni, amint rohan valaki a vesztébe saját akaratából, minden figyelmeztetés ellenére, de idővel belejön az ember. Ezekkel a szavakkal búcsúzok. Köszönöm, hogy velem voltatok ezen a 10 részes videósorozaton. És kitartás mindenkinek, és bízzatok magatokban is, meg a fenti erőkben is.